Kaptam a norvég alapkezelőtől, tehát végén megközvetve a gazdasági minisztériumtól azt a levelet, hogy április 28-án megszületett a döntés, amelyben a Szentes Szecessziós Ház pályázatot támogatásra érdemesnek ítélték, és változatlan tartalommal és formában a támogatását megadja hozzá a norvég alap. Ez azt jelenti, hogy április 28-ai naptól kezdve az önkormányzat nyertes pályázónak minősül és megkezdheti a program végrehajtását. Én nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki ebbe a több mint 2 éves munkába oda tette magát, pályázatkészítőknek, műszakiaknak, lobbit segítőknek, függetlenül attól, hogy milyen politikai erőoldalán vannak, hisz ez megint egy olyan lépés volt, mint több más ilyen nagy dolog, legyen az a TAO, úszoda, legyen a DAO, hogy itt a város, a képviselő, a különféle politikai oldalakon szerepet betöltők egységesen azért dolgoztak, hogy ezt eredményre tudjuk vinni, és én úgy gondolom, hogy a mérföldkő a város és a Petőfi életében is, hiszen most már azt jelenti, hogy önkormányzat rendelkezésre álló forrásokból megkezdődhet az épület felújítása. Ez műszaki tartalmában azt jelenti, hogy a teljes utcai homlokzat, nyilázáróként sajnos csak annyit tartalmaz, amennyi a mögöttes helyiségek, tehát a Petőfi utcai szárny földszinti része, de úgy gondolom, hogy keresünk ahhoz pénzügyi forrást, hogy ne lefóliázott, hanem tényleges nyilázálókkal lezárt homlokzat legyen, illetve a Petőfi utcai szárny földszinti részének egészen a volt ruhatárig, tehát a főbejárattól a Petőfi utcára és Őkott utca szárny földszintjét is beleértve egy szecessziós ház és szecessziós bemutató terem, ami egy art cafét, illetve egy kis közösségi teret is tartalmaz. Úgy gondolom, hogy első lépés ebbe a folyamatba április 23-án beadtuk a megyei területfejlesztési operatív programra az 1 milliárd 150 milliós második lépést, ami a színházat, az előcsarnokot, az udvari homlokzatot és a főbejárat mellett a 2 szalonnak a kialakítását jelenti, illetve saját forrásból a rendelkezésre álló fejlesztési banki hitel maradványából idén el szeretnénk indítani, és a feltételes közbeszerzést ki is írtuk a díszbábogozást, tehát a kupoláknak a megújítására. Tavaly elvégeztük a Nemzeti Kulturális Alap támogatásával az épület állagmegóvását, tehát a tető áthajtásra került, a problémás faszerkezetek kijavításra kerültek, tehát a tetőnél már csak annyi problémánk van, hogy majd amikor pénzünk engedi, akkor tudunk rá új cserepet tenni, akkor újra is kell lécezni, de ez a pillanatnyi állapot egy hosszabb távú megoldásnak már a bázisát képezi. Röviden ennyit kívántam elmondani, mert én gondoltam, hogy a hétvégére nem tartom magamba a hírt, hanem megosztom minden szentesővel. Még egyszer megköszönve mindenkinek városon belül és kívül a segítő munkáját, és hát bízom benne, hogy nagyon sok szentesőnek ez nem csak a napsütést, hanem a boldogságot is jelent. A tervezési munka ott tart, hogy az építési engedélyt megújítottuk, tehát az most már hosszú időre rendelkezésünkre áll. Mivel azért a kiviteli tervek elkészítése az több millió forint, a tervezők megkeresése megkezdődött, nyilván egy nagyon gyors munka lesz, hogy a kiviteli tervek elkészüljenek, és mivel ez műemléképület, tendert csak engedélyezett kiviteli terv birtokában lehet, tehát azt a műemlékkel foglalkozó kormányhivatal részleggel záradékoltatni kell. Tehát jelenleg ami a munka, a műszaki ellenőr kiválasztására, kiírásra kerül a pályázat, hisz azt szeretnénk a tervek elkészítésében is benne legyen, a közbeszerzés, tehát néhány technikai hátteret biztosítókra, és a kiviteli terve, ez most a leggyorsabb dolog, hisz tudni kell, hogy jövő év július 1-ére késznek kell lenni. Azok a perek, amik most folynak, azok befolyásolják? Azok a perek nem befolyásolják, hisz az épület teljes egészében tisztán önkormányzati tulajdon, az építési engedély kizárólag az önkormányzat nevére szól,
Azok a perek, amik folynak, ugye a Spa Medicalnál már lezárult jogerősen, bár a Kúriánál felülvizsgálatra megtámadta a másik fél, illetve a Pendonának a nevet követelése az zajlik, a Pesti Központi Kerületi Bíróságnál, ott maximum annyi történhet, hogy az önkormányzatot, ha netán elmarasztalják, akkor valamilyen szintű kártérítése kötelezik, de ez nem befolyásolja az épület dolgait. A homlokzat az kívül belől? Mármint csak utcafront. Ebben a pillanatban a top pályázat tartalm azt viszont teljes egészében, tehát mind a Petőfi, mind a Kossuth utcai fronton. Ugye ebben mondtam, hogy nyilászárót csak a Petőfi utca földszinti részében, tehát ami mögött helyiség van, azt tartalmazza a program. Megpróbáljuk saját erőből azt a nyilászáró mennyiséget finanszírozni, ami még a teljes homlokzathoz kér, bár ez benne van már a TOP programban, tehát hogyha a TOP program utoléri ezt a pályázatot, akkor abból a forrásból ezt már meg lehet tenni. Bár hogyha a TOP elvi döntése megszületik, akkor már saját kockázatunkra, de a leendő forrás terhére elvégezhetjük a munkát. TOP döntés mikorra tervezett? Nem tudom, tehát egyelőre ugye a TOP-nál az van, hogy a befogadás megtörtént, tehát a beadás megtörtént, hogy most még formai bírálat van, tehát egyelőre nincs visszaigazoló levelünk. Amennyiben a visszaigazoló levél megjelent, hogy formailag befogadták, akkor kezdődik a tartalmi bírálat, és jelenleg a TOP kiírás szerint erre 60 napja van a kiíró hatóságnak. Tehát 60 nap múlva elméletileg válaszolnia kell, hogy támogatónak ítéli vagy sem. Ez azt jelenti, hogy akkor indíthatjuk a második fordulót, hisz akkor nagy csomó műszaki munkát el kell végezni, erre 6 hónapunk lesz. És ha ezt elvégeztük és ezt befogadták, akkor kerül sor támogatási szerződésre, tehát akkor jön az a levél, ami most megjött a norvégoktól.